Sziasztok! Ez itt a Sütögessünk Beflivel, praktikák és fortélyok harmadik rész. Néhány alapfogalom a tészta éréséről, pihenéséről és a kelesztésről. Erről fogok ebben a videóban most beszélni nektek. Mielőtt azonban elkezdeném, szeretném elmondani, hogy ehhez az anyaghoz nagyon nehéz lett volna olyan videófelvételeket készíteni, hogy azok ne legyenek unalmasak, ugye hát az érés, a pihentetés és a kelesztés, tehát nem egy látványos folyamat, azért úgymond a mai krumplis kenyerem elkészítését láthatjátok a videóban, és ehhez vettem fel hanganyagnak ezt a témakört, amiről beszélni fogok most. Kezdjünk is bele, hogy ne legyen túl hosszú a videó. A tésztaérésről fogok elsőként beszélni. Hát ugye a buzatészták és az élesztős tészták esetében azt már mindenki tudja, hogy a dagasztás után a tésztát pihentetni, többször pihentetni és keleszteni kell. Azt, hogy pontosan miért és hogy miért annyi ideig, azt viszont már kevesebben tudják. Erről szeretnék egy pár ilyen alapfogalmat elmondani. Hát a dagasztás utáni pihenést azt szaknyelven ugye tésztaérésnek, a tészta alakulásnak nevezik, ez annyira most nem is fontos, én tésztaérésnek fogom nevezni, mert ezzel tudjuk ugye megkülönböztetni, hogy a tésztaérés az még a végső formázás előtti időszakról szól, és a kelesztés pedig a végső formának a kialakítása utáni időszakról szól. Tehát a tésztaérés ideje alatt a cukor egy része az gázzá alakul át, ugye cukrot az élesztő indításához teszünk a tésztába, és ennek a többsége egyébként a tésztaérés alatt le is bomlik. Az itt említett gázok által keletkező nyomás megemeli a tésztánkat, mely tartást kap így általa. A tésztaérés és a feldolgozás teljes ideje alatt hatnak a liszt enzimjei, ilyenkor a liszt ízanyagokkal gazdagodik. Tehát azon kívül, hogy a tésztánk pihen, és akkor egy vászszerkezet alakul ki benne, ez mellett ugye ilyenkor képződnek az ízanyagok is, és akkor minél tovább kelesztjük a tésztánkat, annál több ízanyag keletkezik, de a minél több kelesztéssel viszont ugye könnyen eljuthatunk a túlkelesztésig, és akkor a tésztánk már lapos lesz, nem őrzi meg a formáját, szóval hogy azért ez egy ilyen kényes talaj, de erről később egy kicsit beszélek még. A buzalisztes tésztákat azt ajánlatos az érés alatt több alkalommal ágyúrni és összehajtogatni. Ezzel ugye elérhető az, hogy a pórusok száma gyarapodjon, és az erjedési gázok eltávozzanak. A pórusok belső fala az így több ponton így egymásba ér, és ugye a gyúrással, áthajtogatással a pórusok száma jelentősen megsokszorozódik, és akkor tésztánk itt tartósan javulni fog, tehát így feljavul az állaga. Így fogjátok látni, amikor a 10 perces átgyúrásoknál, hogy az elsőnél még ilyen szemcsés, darabos a külseje, a másodiknál már sokkal finomabb, a harmadiknál még finomabb, és már a negyediknél egy ilyen teljesen egységes szerkezetű sima tésztánk lesz. Hát ugye a tészta nyújtásával a tészta felszíne megfeszül, és akkor ezáltal a pórusok gyarapodásával a tésztánk belülről is stabilá válik. Ilyenkor az érjesztő tevékenység megélénkül, és az átgyúráskor az erjedő gázok kilépnek, és új oxigént juttatunk hozzá. Ez egyébként serkenti a légzést és az erjedést. Hát a tésztaérés ideje alatt a tészta felszínét ugye azt le kell takarnunk, ezt talán mondanom sem kell, hogy ne száradjon ki, illetve ne hűljön ki. Ezt mindenki tudja már, aki így otthon sütöget, ezt csak így azért mondtam el, hogy aki esetleg tényleg annyira kezdő és tényleg nem sütött még otthon semmit, vagy most áll neki először, akkor ez is meglegyen. Hát a tésztaérés időtartalma az 15 és 60 perc közé tehető, de ez nagyon nagy mértékben függ, szóval ezt azért olyan nehéz megmondani, hogy pontosan mennyi is. Tehát általában, amikor egy-egy receptet megcsinál valaki, akkor abban pontosan le van írva, hogy mennyi ideig kell pihentetni, mennyi ideig kell keleszteni, hány perces időszak után kell újra átgyúrni. Mégis azt kell mondjam, hogy ez a tésztaérési időtartam az hatalmas mértékben függ egyrészt az élesztő mennyiségétől, hogy mennyi élesztőt rakunk a tésztákhoz. Aztán a liszt tulajdonságától, itt gondolok a sikertartalmára, szóval vannak olyan lisztek, aminek sokkal nagyobb a sikertartalma, valamelyiknek kevesebb, szóval ettől is függ. Aztán ugye a tészta hőmérsékletétől hidegebb vagy melegebb a tésztánk,
aztán tészta sűrűségétől, hogy lágyabb vagy keményebbre sikerült a tészta, és hát akkor az utolsó dolog az pedig a tészta összetétel, ugye minél több összetevőből van, vagy minél kevesebbből, ez is jelentősen befolyásolja a tésztának a kellését, vagy a tésztának a pihentetés idejét. Bocsánat. Szóval a tészta ilyen köztes pihenéseinek ugye az a legfontosabb szerepe, hogy ettől fog az a lazabb érzete kialakulni. Szóval, hogyha pihentetjük, és mindig áthajtogatjuk és átgyúrjuk, akkor ezzel ugye növekszik az erjedési folyamat, és akkor ezek a pórusok egyre inkább képződnek, minél többet hajtogatjuk, minél többet gyúrjuk, annál több lesz, és akkor a gázok fejlődnek, ugye kialakulnak ezek a kis lyukacsok a kenyérben, és ennek köszönheti ezt a végleges, ilyen laza, lukacsos, pórózus felületet, ami a végső kenyérben már ugye látható, mikor felvágjuk. Hát esetenként az is előfordulhat, hogy a tésztánk túl kell, illetve hogy öreg lesz. Nem kell ilyenkor pánikban esni, sokan megérnek, hogy ki kell dobni a tésztát, hogy most elkelt, és akkor mi lesz vele, vagy mit lehet vele tenni. Én azt mondom, hogy ugye a frissítés az, amivel ezek a dolgok orvosolhatók. Ez azt jelenti, hogy egy kevés víz, élesztő és cukor hozzáadásával, egy újbóli dagasztással, egy rövid újbóli dagasztással, egy akár túlságosan megöredett tészta is teljes mértékben feljavítható. Ha össze kéne foglalnom ezt, amit eddig mondtam, akkor az nagyjából így hangzana, hogy dagasztás után a tésztát mindig pihentetni kell, a pihentetés alatt gázok és ízanyagok fognak képződni. Az ágyúrások alkalmával a pórusok száma megsokszorozódik, és a tészta berülősét stabil vászszerkezetet kap. A tészta felszínét minden esetben takarnunk kell, a tésztaérés időtartalma 16 vagy 15 és 60 perc között van, és legalább ez idő alatt 2-4 ágyúrás javasolt. Az esetlegesen beöregedett tésztánkat pedig frissítéssel teljes mértékben fel tudjuk javítani. Aztán a következő téma az pedig a kelesztés. A kelesztés az ugye a végső formázás befejezése után következik. A kelesztéskor fejlődött gázok már nem távoznak el, hanem azt a tészta így visszatartja. További ízanyagok képződnek, és a síkér ugye rugalmassá válik ilyenkor. A tészta felülete a gáznyomás következtében kitágul, és akkor a tészta térfogat így megnövekszik, ettől kapja majd a tésztánk, főleg a kenyérformára beszélünk, ezt a hengeres alakot. A kelesztés folyamatát ugye a hőmérséklettel tudjuk szabályozni, hát magasabb hőmérsékletű kelesztéssel, úgymond gyors kelesztés érhető el. A legmagasabb kelesztési hőmérséklet az a kenyereknél 40 fok, és a péksüteményeknél pedig 45 Celsius fok lehet, ezt semmiféleképpen nem érdemes túllépni, azzal tönkretehetjük a tésztánkat. A megfelelő hőfokon történő kelesztéssel lerövidül a kelesztési idő, és a lisztenzimek sem a sikért és sem a keményítőt nem tudják nagy mértékben lebontani. Ez azért nagyon fontos, mert ez majd előnyösen fog hatni a pékároknak a formájára, vagy a pórus képződésére és a térfogatára. Szóval ezzel szemben mondjuk kevesebb ízanyaga képződik, de mégis ez az egyik legjárhatóbb út. Alacsonyabb hőmérsékleten egy ilyen lassú, vontatottabb kelesztés történik, az élesztő tevékenysége és a tésztaképző folyamatok azok így lelassulnak, és az előállítási időnk pedig megnövekszik. És a keleténél hosszabban tartó kelesztési idő miatt pedig a lisztenzimek így intenzíven támadják mind a síkert és a keményítőt, és akkor ennek következtében a tésztánk ellapul, és a kész pékárunk pedig lapos lesz. Ezzel szemben viszont több ízanyag képződik. Nem mondom, ezzel az ízanyag képződéssel csak akkor kell foglalkozni, hogy több vagy kevesebb ízanyag képződik, hogyha a kovászos kenyérről beszélünk. Szóval így, amikor élesztőből így frissen csinálunk kenyeret, akkor így az ízanyaggal annyira nem tudunk játszani, vagy az íz képződéssel. Ugye vagy érését ugye nem lehet mondjuk 60 percnél nagyon kijebb csúsztatni, és a kelesztés sem. Tehát, hogy itt azért nem tudok vele játszani, maximum 2 óráról beszélünk. Ami még esetleg fontos lehet itt a kelesztésnél, az a páratartalom. Hát ugye a tésztánkat azt, hogy ne érje bőr, ezért ugye felületre szoktuk takarni.
A takaráson kívül viszont, ha nem takarjuk, akkor pedig ugye, hogy nedves legyen a felület, ehhez szükséges egy bizonyos páratartalom, ezért használják például a pékségekben a kelesztő helységeket erre a célra. Én nem szeretem annyira ezt a letakarást, én dolgoztam én is pékségben, és akkor ezért nekem is ez a nedves felületű tészta az, ami így szimpatizál. De ezt otthon úgy szoktam megoldani az otthoni kelesztő készüléket, hogy a sütőmet kb. 50 fokra felmelegítem, egy egyénben pedig forralok vizet, és akkor a forrásban lévő vizet, ahogy leveszem a gázról, azt beteszem a sütőtérbe, és ez egészen a kihűlésig gőzt biztosít, és ugye a véglegesre formázott kenyeremet, azt pedig a kelesztés idejére a lekapcsolt sütőtérbe teszem. És akkor így hagyom ott kelni. És amikor kiveszem, akkor egy ilyen nedves, ragcsos felületű lesz a tésztám. És akkor azt csak meg kell vágni, meglocsolom még egyszer spritznivel, és akkor mehet is be a sütőbe. No. Hát a megfelelő keltségi állapot az, ami a legnagyobb kérdés szokott lenni az otthon sütögetők körében, vagy akik még csak most kezdik ezt a dolgot, szóval ez az egyik legnehezebb dolog eldönteni azt, hogy megkelt jó, már nem jó már. Hát ugye az, hogy megkelt, az felismerhető egyrészt a tésztának a látható térfogat növekedéséből is, szóval amikor rátettük a lemezre, vagy betettük a sütőformába, akkor még nem áll ki a sütőformából, és akkor egy fél óra múlva, 40 perc múlva meg már egészen ki van puposodva. Hát azt, hogy miből lehet még észrevenni, azt például az érezhető ellenállás is mutatja, mert a tészta fejt ki, hogyha mondjuk az ujjunkkal így megnyomjuk. Tehát, hogyha mondjuk kelletlen a tésztánk, akkor ugye egyrészt túl erős az ellenállás, tehát amikor így megnyomod az ujjaddal, akkor ilyen nehezen lehet benyomni, és a nyomás helye az így gyorsan és teljesen eltűnik a tésztánk, akkor így a kelletlen. Tehát, hogy így megnyomod, és így egyből visszajön a tészta, és az új lenyomatod nem látszik, akkor az kelletlen még az a tészta. Ha az ellenállás gyengébb, és a nyomás helye lassabban, vagy nem teljesen tűnik el, na akkor a tésztánk megkelt. Szóval, hogy megnyomod, benyomod egy jó fél centit az ujjad, elveszed, és így szép lassan vissza kifújja magát, esetleg egy picit látszik az ujjunknak a körvonala, na akkor az a jó tészta, és azt lehet is rakni a kemetcébe, vagy a sütőtérbe. Ha az ellenállás viszont gyenge, és a nyomás helye egyértelműen megmarad, hát akkor már a tésztánk túlkelt, szóval ilyenkor a tésztát azonnal be kell dobni a forró sütőbe, így tudjuk a lehető leginkább megmenteni. Ha ezt mondjuk össze kéne foglalnom, ezt a második részt így a kelesztésről, akkor azt mondanám, hogy mondjuk hát a kelesztési időnk az olyan 30-60 perc, ez idő alatt ugye a sikér rugalmassá válik, és egy tartós vázszerkezet képződik, illetőleg további ízanyagok képződnek. A kelesztés időtartalma az a hőmérséklettel szabályozható, a tészta bőrösödése az a tészta takarásával, illetőleg kelesztő használatával elkerülhető. A megfelelő keltségi állapot az, hogyha a tésztánkat újra megnyomjuk, ellenállása csekély, a nyomás helye pedig lassan tűnik el, esetleg kismértékben megmarad, és hát nagyjából ennyi. Szóval ami még esetleg jól jöhet, ezt csak így a végére így hozzáfűzném, hogy mondjuk a legtöbb élesztős búza-pékáru az magas keltségi toleranciával bír. Szóval így ha egy kicsit csekély, vagy mondjuk teljes kelesztés esetén is mondjuk számíthatunk arra, hogy hibátlan lesz a pékáru, amit készítünk. Szóval, hogy ezzel tényleg érdemes a kezdőknek próbálkozni, búzaliszttel és élesztővel nem hiszem, hogy nagyon mellé lehet lőni. Ami még esetleg ide fontos lehet, hogy például ugye láttam már ilyen kérdéseket, hogy mikor tesszük forró sütőbe és mikor tesszük hideg sütőbe. Hát forró sütőbe ugye csak teljesen kelt pékárut teszünk, és a hűvös vagy hát hideg sütőbe pedig félig kelesztett pékárut teszünk. Tehát a teljesen kelletlent, azt nem biztos, hogy érdemes, de a félig megkeltett már igen. Szóval, ha gyorsan fűt fel a sütőnk, akkor a teljesen keletlen esetleg még szétcsatoghat, és akkor az nem lesz olyan szép a végeredmény, viszont a félig megkeltett már be lehet rakni a hideg sütőbe is, és akkor amíg az felmelegszik, addig tovább kell a sütőben, térfogata megnőkszik, és akkor úgy egyszer csak elkezd bőrösödni, hogy már elkezdi sütni a sütő. Szóval nagyjából ennyit a tészta érésről, pihentetésről és kelesztéséről. Amit még tudnatok kell, hogy
Ezt az anyagot a Pék Akadémiának a 2012-es 10. hó 9-i előadásának a jegyzeteiből készítettem, és ezt az előadást Verli József tartotta, szóval nem szeretném magamnak ezeket a babérokat, ez az ő előadása volt, én ebből csak írtam számomra azt, ami fontos, és most ezt próbáltam megosztani veletek is. Szóval remélem, hogy hasznos lesz nektek is, amit itt sikerült elmondanom, és jó sütögetést mindenkinek! Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a YouTube csatornámra, vagy keress engem a Facebookon. Amennyiben van olyan recepted, trükköd, praktikád, amit szívesen megosztanál másokkal is, írd nekem e-mailt a sütögessünk.beflivel@gmail.com címre.